Az én számomra a legnagyobb öröm az volt, ha láttam, hogy ha valamelyik diákom megszületett az idézőjelben. Szóval nyilván az is jól esett, hogyha sikereket ért el, de az mindig másodlagos volt ahhoz képest, hogy láttam, hogy megszületett, hogy most már el lehet engedni. Az általános iskolai irodalomtanárokhoz képest Csutak Judit tanár egy teljesen új szemléletet képvisel. Máshogy közelítette meg az irodalomoktatást, más volt a szemlélete és a követelményrendszere is. Tehát egyáltalán nem tudtam a korábbi tanárokhoz hasonlítani. A legelső emlékem Csutak Judit tanárnővel a legelső magyar órához köthető, amikor a 9. osztályban gyakorlatilag félretetette velünk a hivatalos tankönyvet, és egy teljesen szövegcentrikus megközelítéssel tanultuk a továbbiakban az irodalmat, tehát szövegeket olvastunk, értelmeztük, és ahogy a nyitottság bennünk egyre nagyobb lett a módszere iránt, annál inkább nyíltak ki számunkra is a kapuk. Tanítottunk ezerrel, tanterv, tankönyvek nélkül, ami azt jelenti, hogy a korábbi felhalmozott, a 80-as, 70-es, 80-as években felhalmozott, addig passzív tudásunkat érvényesítettük, amit én nagyon fontosnak tartottam mindig, hogy megtanítani, tanulni a diákokat. Mert hogy meg kell tanulni például jegyzetelni. Én soha nem diktáltam. És viszonyt kialakítani a világgal, önmagával, és ez azt jelenti, hogy kérdéseket feltenni. A tanárnő első látásra nagyon határozott, nagyon szigorúnak tűnt. Az idők során azonban inkább tehát változott ez a kép róla, inkább azt mondanám, hogy borzasztóan igényes volt, és ezt az igényességet próbálta belénk is nevelni. Én voltam a legboldogabb, amikor 10-est adhattam. És azért, mert akkor úgy éreztem, hogy megszületett ott valaki megszületett. Az, hogy valaki egy kultúrának a részét alkotja-e, tehát hogy benne van-e, az nem deklaráció kérdése. Az gyakorlatok kérdése. És azok a gyakorlatok, azok észrevétlenül beépülnek. Na most az iskola ezért is megkerülhetetlen, és ezért sem lehet egy digitális oktatásra helyettesíteni. Mert azok a gyakorlatok, azok a kulturális gyakorlatok, azok ott alapozódnak meg, ha megalapozódnak. Lehet, hogy ez egy picit misztikusan hangzik, de én meg vagyok győződve, hogy mindenkiben van egy ilyen személyiségigény. Tehát egy csíra, amiből valaki lehet, és a pedagógusnak azt kell megéreznie, valahogy kitapintani, hogy mi ez a csíra.